Szia Bence, nagyon örülök, hogy megismerhettelek téged az utóbbi napokban, és hogy együtt részt vehettünk több állatjogi tüntetésen is, a Harc rendezvényen, meg hogy a Mavegnak a filmvetítésén is, ez a Dominion film. Meg szeretném kérdezni, hogy te mióta lettél vegán, és hogy mi volt ez a triggerpont az életedben, hogy miért döntöttél úgy, hogy te most mit tudom én, holnaptól vegán leszel, vagy hogy ez hogy zajlódott nálad, hogy fokozatosan váltál vegánná, vagy azonnal, vagy hogy hogyan volt ez nálad? Szia Patrik, nagyon örülök, hogy találkoztunk, így először is, itt Magyarországon. A kérdésedre a válasz, én 2014 év végén olvasgattam erről, hogy nem kell húst tenni ahhoz, hogy életben maradjak. Kipróbáltam, rengeteg energiám lett hirtelen egy héten belül, vagy egy hét után, és azt mondtam, hogy ezt megtartom, ez nagyon tetszik, aztán olvasgattam tovább, hogy tejterméket csak kell fogyasztani, és egyből szinte majdnem nyers vegán is lettem hirtelen, és ez egy olyan élmény volt, mind mentálisan, mind spirituálisan, hogy ezt mindenkinek tudom ajánlani a nyers vegánságot, nem muszáj hirtelen erre átállni, de hogy egy ilyen nyári 2-3 hónapra csak nyerseket fogyasztani egy nagyon intenzív élmény lehet bárkinek. És egyébként neked ez az egészséges életmód, hogy ugye a nyers vegánság az egészségünk miatt is jó, meg egyébként, hogy ugye azért ott van az is, hogy az állatoknak a szenvedése, meg tehát az empátia miatt is gondolom te is nyilván vegán lettél, tehát nem csak azért már, hogy mondjuk finom egy saláta vagy valami, tehát hogy ez hogy zajlódott benned, hogy te már régebben is szeretted az állatokat, vagy csak akkor döbbentél erre rá, amikor vegán lettél, hogy valójában mi zajlik ellenük, ugye a húsipar, tejipar, stb. Szörnyű kizsákmányolásban, vagy ezek a gondolatok neked hogyan jöttek? Én mindig is együttérző voltam minden lénnyel, szóval már a kezdetektől nagyon kicsi korom óta ez az együttérzés bennem volt, viszont nem realizáltam, amikor mondjuk egy mézes mustáros csirkét csináltam, hogy az a csirkének egy szenvedés, egy tortúra, hogy az amíg oda kerül. És őszintén, amikor ezeket az ételeket csináltam, mindig egy ilyen undort éreztem, hogy ez egy állatnak a testrésze, úgymond, de mégis megcsináltam, mert ezt nevelték belém, ez volt a standard. Társadalmi normák, az elvárások. Igen, szüleim mondták, ez meg a kis húsit, és mert akkor... hogy attól leszel erős, stb. Hogy kell a tápanyag. És ezért ettem, és amikor így olvasgattam róla, akkor így realizáltam, hogy ez valójában micsoda is, tehát hogy milyen szenvedéssel jár, az még oda kerül. Hogy valójában azok a tápanyagok abszolút ugye nélkülözhetőek, tehát gyakorlatilag minden fehérje, meg mindent, vitaminokat, mindent növényileg is venni. És én nem néztem nagyon ilyen videókat, 2013-14 körül az Earthlingedet láttam, de nem az ő hatására, őt csak így láttam, hallottam, hogy beszél, akkor még nem is tudtam olyan jól angolul, hallottam, hogy milyen gyorsan beszél, meg olyan fordításokat néztem róla, de akkor nem realizáltam, csak amikor természetgyógyásznak készültem, és akkor elkezdtem ezeket a dolgokat tanulni, akkor olvastam úgy konkrétan mélyebben ezekről a hús, kell-e hús, nem nagyon kell jó. hús. És akkor te végül is most 2014-et mondtál, akkor gyakorlatilag már egy 12 éve végül is. 2015 mondtad, inkább. 2015, tehát egy olyan 11 éve te már vegán vagy. Igen. Ez nagyon szuper, gratulálok ehhez. Köszönöm szépen, én is Én neked. ugye személyesen csak 5 éve vagyok vegán, teljesen idézőjelesen, de hát jobb később, mint soha. Persze. De én mindig nagyon tisztelem ezeket a régebbi vegánokat, akik már azért én is gondolkoztam akkoriban már, tehát ilyen vegetáriánus étrendet követtem, meg ez a vércsoportos étrend, például ugye a Dr. Adamo professzornak a könyvét olvastam akkoriban, így próbáltam ugye az étrendemet kicsit átalakítani, meg én is régen is sajnáltam az állatokat, tehát én sose öltem meg régen se a saját kezemmel állatot, tehát a boltba kényelmesen megvettük ugye annak idején, és ugye ebben nem annyira gondoltunk bele, és én is ezt fokozatosan realizáltam. Gyerekkoromban nekem szörnyű élményeim voltak már, akkor is, amikor például öregapám levágott egy tyúkot, és ott kivérzett a tyúk az udvar közepén, tehát én sírva befutottam már akkor is a házba egy óvodás gyerekként. Tehát valójában az a rettenetes szörnyűség, amit a gyerekeknek ez okoz valójában traumát, hogy azt át kell élniük, amikor például bőlérvágásra is ugye elviszik a kisgyerekeket, és az az igazi trauma, amit ott látnak, hogy ott előttük megölnek egy érző állatot, akinek érzelmeik vannak,
és mi ezt mutatjuk be vegánként, hogy ez miért probléma, és pont ez a probléma, hogy a társadalom minket támad, hogy mi vagyunk egy szekta, vagy hogy mindenféle ilyen kommentek jönnek ugye az Instagramon, TikTokon, mindenhol, pedig valójában pont, hogy mi vagyunk azok, akik védjük ezeket az állatokat, és egy jobb, békésebb életbe akarunk élni, úgyhogy hát mi ezért harcolunk, ugye, tehát ezért Abszolút. vagyunk aktivisták, és gondolom az aktivizmus is neked így jött, ugye, hogy az nem csak, hogy már otthon ültél és vegán voltál, hanem gondolom egy idő után elkezdtél az aktivizmus. Mióta foglalkozol Képzeld el, aktivizmussal? nekem az aktivizmus teljesen máshogy jött, én megismerkedtem a párommal, Igen. és ő mondta, hogy ő szeretne aktivista lenni, és én addig arra nem is gondoltam, ez érdekes volt, hogy én egy ilyen otthoni vegán voltam, és az ő hatására lettem aktivista, úgymond. Na, hogy ő már akkor már vegán aktivista volt. Hát ő az én hatásomra lett teljesen vegán, Igen. én meg az ő hatására lettem aktivista. Ja, értem. És ezzel a pároddal még együtt vagy ő Igen, már? igen, Ja, abszolút. értem, Igen, értem. szóval én max. Egy fél év, egy éve vagyok. Ja, hogy te csak most kezdtél el Igen, én aktivista. frissen. Ez érdekes, mert ugye az ember azt gondolta volna, hogy már régóta vegán vagy, hogy akkor régóta aktivista is vagy. Ez ugye nekem is később jött, mert ugye én is 5 éve már vegán vagyok, de csak az utóbbi hónapokban kezdtem el. Én azt szoktam mondani, mikor ezt megkérdezik tőlem, hogy általában én még így gyűjtöttem az információkat. Aha. Tehát én szerettem volna a háttérinformációból tényleg így fölkészülni. Nem az, hogy most szó szerint elvégeztem egy vegán egyetemet idézőjelesen, vagy ilyesmi, de olyan sok emberrel beszélgettem nemzetközileg, amerikaiakkal, németekkel, mert ugye Németországban élek, nemzetközi szinten rengeteg kutatást olvastam a táplálkozástudományról, az állatoknak a kizsákmányolásáról, mindenféle vegán könyveket, oldalakat ezzel kapcsolatban, hogy egyszer rájöttem arra, hogy muszáj valamit már tennem egy idő után. Tehát már annyira megteltem ezzel a tudással, hogy már éreztem azt, hogy nem csak otthon akarok ülni, hanem ezt át akarom adni azoknak az embereknek is ezt a tudást, és ezt az életérzést vegánként, akik ezt még nem tudják. És én úgy érzem azt, hogy oké, hogy persze social networkön is eljutunk az emberekhez, mert ugye akár több ezer, vagy akár valaki több százezer ember követ, de azért mégiscsak van hatás annak, hogy te személyesen odamész, vagy például a szörme ellenes tüntetés, a Louis Vuitton, Hotel Marriott, stb. Loro Piana, meg mindenféle ugye ruházatüzletek, vagy akár egy hentes üzlet ellen, stb. Tüntetéseknek van értelme, mert az emberek egyre jobban elgondolkoznak azon, hogy itt valami nem stimmel. Igen, Szerintem ezt te is így látod. Észre kell vetetni az emberekkel, hogy nem stimmel, és 2026 van, szóval ez a nyár nagyon érdekesen meleg volt. Én nagyon szeretem a meleget, de ez a Kárpát-medencéhez képest, ez nem egy olyan, a mezőgazdaságnak is, meg ilyesmi, és ugye nagyon kihasználja ugye a húsipar, az állattenyésztés, tejipar, stb. Ugye a víz, stb. Ez mind kihasználja ugye az erdő, fakitermelés, stb. Mert ugye kell a hely az állattartáshoz szükséges élelem az állatoknak, tehát gyakorlatilag ez nem, hogy csak erkölcsi oldala van ennek, meg ugye, hogy egészségügyi oldala, hogy valaki vegán, nem, ez az egész ökoszisztémával is. Igen, környezetkárosító dolga van a hús és állattenyésztésnek, és nagyon fontos, hogy változzunk, és nagyon fontos, hogy észrevegyék az emberek, hogy itt tenni kell, tehát, hogy meg kell változtatni a szokásainkat ahhoz, hogy hát a mi felelősségünk a bolygó, tehát igen. Meg az állatok is, az egész ökoszisztéma, rengeteg állatfaj kihalt az emberek miatt konkrétan. Igen. Tehát ez a mi felelősségünk is. Hát Bence, én nagyon örülök neki, hogy megismerkedtünk, és hogy itt lehettem veletek Magyarországon, ugye a Harc és a Maveg rendezvényen is részt vettem, és remélem, hogy ezt folytatjuk legközelebb is, hogyha megint hazajövök Németországból, akkor ugyanúgy mindenképpen szeretettel találkozni várom. fogunk. Szia! Hello!